koncepció, amiről szeretnék nektek beszélni, az a védhetetlen támadás koncepciója. Biztos tapasztaltatok már olyat, hogy kellő időben megindított támadásotok ellen az ellenfél semmit nem tudott tenni. Mi kell ahhoz, hogy egy támadásunk védhetetlen legyen? 3 dolognak kell teljesülnie. Kellően gyors legyen, érvényes találati felületet érjen egy érvényes támadási felülettel, és ne legyen telegrafált. Ha ez a 3 pont mindegyike teljesül, akkor az ellenfél nem tud ez ellen semmit se csinálni. Ennek az oka alapvetően az úgynevezett idő, vagy reakcióidő, bármelyik szót használhatjuk. Ez arról szól, hogy ha én látok egy támadást jönni, akkor amíg észlelem, feldolgozom, és elindítok egy védekező mozgást, vagy egy közbetámadó mozgást, aközött eltelik valamennyi idő. A legjobb példa erre, ahogy ezt szokták bemutatni, az, amikor valaki vezet egy autót, és előtte megy valaki, és hirtelenül rányom egy satúfékre. Én azt látom, hogy fölvillan a piros lámpa, és ennek hatására észlelem, hogy itt nekem most fékeznem kell, és rányomok a fékre, és az autón pedig lelassul és megáll, és ha jó időben nyomtam meg, akkor ugye időben megállok a másik autó előtt, és nem töröm össze. Ha viszont nagyon közel vagyok, én nem tartom a követési távolságot, akkor bizony össze fogom törni az autómat. Mit jelent ez a küzdelemben? Ha történik egy támadás, ami kellően gyors, és ez a gyorsaság, ez egy ilyen abszolút gyorsaságot jelent, tehát jelen pillanatban, ahhoz, hogy én fölismerjem, hogy történik valami, lássam, fölismerjem és elkezdjek mozogni, az körülbelül 250 millisekundum, tehát egy másodpercnek a negyed része szükséges ehhez. Alapvetően az agy információ feldolgozó sebessége az, ami probléma, az idegrendszer utána már nagyon gyors, ilyen 5-10-15 millisekundum, de maximum 50 millisekundum, amíg ő bármiféle akciót elindít, nem ez a probléma, az agyunk, amíg feldolgozza a kapott információt. Ha ezen idő alatt az ellenfél bevisz egy találatot, elindítja a mozgást, hamarabb el fog engem érni, mielőtt én fölismerem, hogy valami történt, és elkezdjek mozdulni. Tehát gyakorlatilag állva fog engem eltalálni. Ez önmagában egy szükséges, de nem elégséges feltétel. Szükséges ahhoz, hogy kellően gyors legyen a támadásom, de nem elégséges, mert ugyanis a második és a harmadik pont. A második pont szerint pontosnak kell lenni. Ha itt nagyon-nagyon gyorsan az ellenfél mellé vágok, akkor hiába érek oda, ahol nincs ott az ellenfelem. Ugyanúgy, ha az ellenfél valami fajta védekező pozíciót vesz föl, odarak egy fegyvert, egy kardot, egy tört, egy pajzsot, egy kettős fedezéket, én lehetek nagyon gyors, kezét, vagy a pajzsát, vagy a fegyverét találom el, ugye nem egy érvény felületet, nem egy olyan felületet, ahol én neki sérülést tudok okozni, akkor igazából sok értelme nincs. Ő védte a támadást, mert megakadt bennem, nem okoztam neki találatot ilyen értelemben. Nyilván ez a szabályrendszertől függ. Meg ugye, hogyha mellé vágok, az ugye, vagy szúrok, az ugye, vagy ütök, az ugyanúgy értékelhetetlen ilyen szempontból. És van egy harmadik pontunk, ez a nem telegrafált. Ez pont alapvetően arról szól, hogy az ellenfél valahogy tudja olvasni, hogy én mikor indítok, akkor ő hamarabb el tud kezdeni mozdulni, mint mielőtt én az effektív a támadásomat megteszem. Hogy történhet ez meg? Az egyik lehetőség, hogy én valami fajta visszaemelést csinálok, például visszaemelem a kezemet és utána ütök. Lehet az ütésem innen baromi gyors, de ő nem arra fog indítani, amikor innen megindul a kezem, hanem arra, amikor a kezem elkezd visszafele menni és majd előre. Így ő nyer időt, hiába lesz a támadásom ez 160 millisekundum, ha ezzel még 200-at hozzárakok. A másik lehetőség, ha a testünk elárulja, hogy mi mikor fogunk támadni. Önmagában az, hogy támadni fogunk, az sok információt nem jelent, hiszen hát tudja. Viszont, ha mindig csinálunk fölhúzunk mondjuk a szemöldökünket, vagy elfordítjuk a csípőnket, mindig a támadás előtt, akkor ő már erre a mozdulatra, vagy erre a mozdulatra rá tud időzíteni. A harmadik lehetőségünk, a
A harmadik lehetőség, hogy el lehet rontani, hogyha ritmust adunk. Ilyen lehet az, hogy ugrálunk, hogy mindig lépünk előre-hátra, és tudjuk, hogy ő mindig akkor fog indítani, amikor előre lép. Ha erre a ritmusára mi rá tudunk időzíteni, akkor megint csak nem arra kell figyelnünk, hogy mi ez a pont, amikor elindítja ő a támadást, hanem arra a ritmusra, amit ő végre fog hajtani. Nagyon egyszerű példa, végrehajtok egy vágást, ami kellően gyors. Ez ebben a távolságban biztos, hogy találatot fogok, és végtelen találatot fogok elérni. De ha én ezt elkezdem ritmusosan csinálni, tehát látjátok? Akkor a védekező fél nem arra fog mozdulni, hogy elindult, jaj, el kell kezdenem mozdulni, már bocs, késő, hanem arra a ritmusra, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. És erre már rá tud időzíteni, és itt már lehetősége van védeni, közbetámadni, lefegyverezni akármit. De csak azért, mert tudja, hogy van egy ritmusom. Ha én belerakok egy ritmustörést, belerakok, törtem egy ritmus, akkor ugye neki már jóval nehezebb a dolga, hiszen visszatértünk az eredeti ponthoz, gyors vagyok, pontos vagyok remélhetőleg, és valójában hogy nem tudja, hogy mikor indítsak. Jó? Ez egy végtelen támadás, ez nem egy tökéletes támadás. Itt még a találat beszerzett bekapások után lehetősége van a védekező félnek egy utánütni, egy visszatámadni, visszaadni a bekapott találatot, de minden esetre, ha ez a 3 pont teljesül, akkor önmagában ez védhetetlen lesz. Egy fontos pont még a gyorsasághoz, ez körülbelül általában egy ilyen karnyújtás távolságot jelent. És ez a karnyújtás ez történhet akár puszta kézzel, akár egy késsel, akár egy karddal is. Nyilván egy karddal jóval messzebbre érek el, mint mondjuk egy késsel. Látjuk. De ami utat megtesz a fegyvernek a hegye, az ugyanúgy egy karnyújtási távolság. Ez is ugyanúgy egy karnyújtási távolság, és ez is egy karnyújtási távolság. Tehát az ellenfélem ebbe a távolságban van, és én innen indítok, hamarabb el fog érni, mielőtt ő bármit is tudna tenni. Köszönöm szépen, ez volt az első koncepciónk, a véghetetlen támadás, mint újra összefoglalva, támadás véghetetlen, tehát az ellenfél semmit nem tud tenni ellene, ha 3 pont teljesül, azaz kellően gyors, pontos, azaz fegyver érvényes támadási felületével az ellenfélen sebzés okozó érvényes felületet érünk, illetve nem telegrafált, nincs semmilyen erőjele annak, amiből következtetni tudna a védekező, hogy mikor indul a támadás, és esetleg erre felkészülni és rá tudna időzíteni. Köszönöm a figyelmet, következő videó jövő héten jön.